Szerbusztok! Akarom megmutatni nektek ez a Singapore plumeria, ami itt van egy padban. Idén jól megnőtt és virágzik. És akkor itt van egy ilyen piros fajta, és elég magasra, nagyra megnő, és akkor ott van hátul, látod, egy olyan sárga, meg itt jönnek még egy csomó, de hát még nincs rajta virág, de majd fog jönni egy pár. És akkor itt van a mamika, Anna néni, a máma egész délután a vízbe volt, afrikai kánikula van. Szia! Hogy vagytok? Hát ez nem a Balaton, de hát ebben is meg kell elégedni. Hogy van a Barnus? A kis aranyos? Meg a nagymama, meg a nagypapa, hogy vagytok? A szülők alszanak? Tudnak aludni? Szegénye. Nem baj, majd felnő a gyerek. Ma nem sokára hozzátok, és akkor meglátjuk itt a Skype-on. Ja, nagyon szeretném látni a Ja, hát, ha majd megjön már az alkalom. Gondolom, hogy most, ha nagyon el vagytok foglalva, pláne te, Klárikám. Hogy ha majd lesz alkalom, akkor csinálhatok videót is róla, nem baj, ha sír. Nem baj, ha sír, akkor sem. A mami látni akarja minden áron. Hát akkor most megfordulok, és mutatok nektek még egy pár virágot. Meg a madarakat is. Ja, itt van. Ja, itt vannak, de hát elrepültek, nehéz őket behozni. Szóval itt van még egy pár elég nagy fa. A plumériák virágoznak. És ezt úgy hívják, hogy snowbush, ez csak nyáron néz ki jól különben. Akkor itt van még egy Szingapur, az hátul van a cserépbe. És akkor itt van még nekünk ilyen piros, amin rózsaszín fajta. Ez. És ez is egy Szingapur, de sajnos nincs rajta virág. És a rózsák pedig nagyon szenvednek ebben nagy kánikulába, úgyhogy ramokul néznek ki. Ezek az emberek ottan meg élvezik a vizet, ahogy lehűti őket. Hát ez a mai délutáni szórakozásunk. De akkor szerbusztok, és reméljük, hogy hamarosan hallunk belőletek. Szia! És látjuk a kis Barnuskát, már nagyon kíváncsiak vagyunk rá, a Skype-on, vagy videóval, nem baj, ha sír, akkor is aranyos. Szervusztok!